Köszöntelek, kedves nézőim, újra. Ma a császári uralom alatti Erdélyről beszélünk, vagyis Erdély a szatmári béke után. 1711 után sem belső, sem külső ellenfél nem fenyegette hosszú időre a császári uralmat Erdélyben. A kurucoknak a fegyverletétel jutalmául ígért büntetlenséget megtartották. A kuruc fővezért, Károlyi Sándort, akinek döntő szerepe volt a béke megszületésében, a császár megjutalmazta. Előbb grófi rangot kapott, majd később is jelentős tisztségeket töltött be a királyi szolgálatba. Ő méltó is maradt az uralkodói bizalomhoz, s Nagy Károly környéki birtokait németországi telepesekkel népesítette be, vagyis svábokkal. A telepítések igencsak divatba jöttek. A török uralom alól felszabadított magyar területekre erőszeretettel telepítettek svábokat egész Dél-Magyarországon. Így az 1718-ban utoljára felszabadult Temesközbe is. A svábok mellé császárhű délszlávokat, főleg szerbeket is telepítettek oda, ahonnan a magyarság kipusztult a török korban. A császáriaknak elegük volt a rebellis magyarokból, az úgynevezett rebellis magyarokból. A telepesek számos kedvezményt kaptak, bánságba még román telepeseket is hoztak Olténiából. Havasalföldnek a Duna és az Olt közötti részéből, amely mintegy 2 évtizedig osztrák megszállás alatt volt, és Hunyad-vidékéről. A telepesek, főleg a svábok nem csak a korábban elnéptelenedett tartomány benépesítéséhez hozzájárultak, hanem a terület gazdasági fejlődéséhez, sőt virágzásához is. Temesköz vagy a bánság a törökök kiűzése után hosszabb ideig katonai igazgatás alatt volt, ahol a katonai parancsnok kormányzó is volt. Utóbb a bánságot közigazgatásilag Magyarországhoz csatolták. Erdély előbb fejedelemség címen volt a Habsburg konora alá tartozó tartomány. 1765-ben Mária Terézia királynő, császárnő Erdélyt nagyfejedelemség rangjára emelte. Ennek az intézkedésnek az is volt a célja, hogy Erdély és Magyarország történelmi egységét lehetetlenné tegye. Ráadásul az erdélyi rendek is a fejedelemség másfél százada alatt megszokták a különállást, és ezért megfelelt nekik az elkülönülés. Erdély irányításában 1713-tól Szebeni székhellyel a császár visszaállította a guberniumot. A főkormány széket, amely közigazgatás és bíráskodás országos szerve volt, alárendelték a Bécsben működő erdélyi udvari kancelláriának. Az erdélyi pénz- és adóügyeket alárendelik a bécsi udvari kamarának. Változtatnak azon is, hogy az adót a korábban rendi nemzetekként osztották fel és szedték össze. Fokozatosan bevezetik a jövedelemadót, a vagyonadót és 1754-től a földadót is. Nem csak az adózás módja változott, hanem a kivetett adó összege is. Messze meghaladja a diploma
Leopoldinumba foglalt összegnek legalább a dupláját behajtják. A császári befolyás másik fő része a kései ellenreformáció. Támogatják a katolikus egyház szerepének növekedését, az előkelők közül mind többet rávesznek, hogy katolicizáljon, s nő a számuk és súlyuk a katolikus vallásúaknak a tisztségeket betöltők között. Az unitáriusok szorulnak leginkább háttérbe a 4 bevett vallás hívei közül. Számos templomukat visszavették. A vezető tisztségekből az unitáriusok fokozatosan kiszorultak. Az unitáriusok voltak legkevesebben a 4 bevett vallás hívei közül. Így ők szenvedtek legelőször. A szombatosok ellen is számos pert indítottak, sőt 1738-ban az erdélyi református püspököt és számos református arisztokratát letartóztattak összeesküvés vádjával, de rövidesen szabadon kellett engedjék őket, látva az önkényes intézkedés miatti tiltakozást. 1735-ben a főkormányszék tanácsosai között 6 katolikus volt és 6 református, meg luteránus együtt. A törvényhatóságok, vármegyék, a székely és 100 közigazgatási egységek, szabadkirályi városok, tehát a törvényhatóságok választott vezetőit is meg kellett erősíteni tisztségükben, s ha nem kaptak felső megerősítést, nem iktathatták be őket. Ez történt Kolozsvár unitárius főbírójával, majd még a többségükben luteránus szászokra is ráerőltetik a katolikus vezetőket. Brassó főbírójának katonai beavatkozással tettek meg katolikus szemét. Ezt 1731-ben. Majd egy évtized múlva katolikus töltötte be a szebeni ispán tisztét is. A katolikus egyház országgyűlési képviseletet is kap, előbb a püspök, majd a gyulafehérvári káptalan és kolozsmonostori konvent képviselői lehettek jelen az országgyűlésen, majd a kolozsvári jezsuita akadémia rektora is. Az erdélyi országgyűlés összehívásáról Bécsben döntenek, és az ügyrendről is. Továbbra is hasonló szerkezetű az országgyűlés. A gubernátor és a tanácsosok mellett részt vesznek a székek és vármegyék kinevezett vezetői, katolikus püspökök, és még számos regalista, vagyis ezek uralkodói meghívottak. Mellettük többségében voltak a választott követek, vármegyékből, székely és százszékekből, meg a szabad királyi városokból. Az állandó országgyűlési témák közé tartozik az adóügy, a katonaság tartása, a különböző tisztségviselők választása, utóbbi inkább csak jelölése. Az egyéb határozatok közül említésre méltó a függő parasztok kötelezettségeinek szabályzása. 1714-ben a jobbágyok heti 4 nap, a zsellérek heti 3 nap robottal tartoztak a földbirtokosnak. Amikor 1724-ben az erdélyi országgyűlés védővámokat akar bevezetni, a birodalom központi vezetése elutasította azt. Az erdélyi rendek az országgyűlést próbálják felhasználni ellenállásuk törvényes eszközéül, s ha módjukban áll, elutasítják a Bécsből kiinduló kezdeményezéseket. Viszont ez nem akadályozza meg az uralkodó környezetét, hogy rendeletekkel vezessék be a rendek által kifogásolt és elutasított intézkedéseket. Vagy a megszavazott határozatokat nem erősíti meg Bécs, és akkor nem lép hatályba. A rendek tiltakozásuk jelöül számos sérelmi felterjesztést fogalmaztak meg, ezek közül a legnagyobb vízhangot kiváltók az 1741-es és 1746-os, de semmi sikerük sincs az erősödő abszolutizmussal szemben.
1761-ben Bukov, a császári hadak erdélyi főparancsnoka arra akarja kötelezni az összehívott országgyűlést, hogy vezessen be olyan intézkedéseket, amelyek teljesen felszámolják az erdélyi alkotmányosság maradékát. Egyazon személy lenne a főparancsnok és a gubernátor. Osztrák tanácsokat is neveznek ki a gubernnium tagjai közé, minden nemesnek igazolni nemesi címét és birtokadományát, pénz- és adóügyekben teljesen kiszolgáltatnák Erdélyt Pécsnek és a császári intézményeknek. Emellett javasolja Bukov a 7 erdélyi határőrezred felállítását is. Az országgyűlés ezekben nem egyezhetett bele, de ennek ellenére rövidesen sor került mindezen központosító intézkedések bevezetésére. Egyedül csak az a dolog marad el, hogy a gubernium tagjai közé osztrákokat nevezzenek ki. A többi az mind megvalósul. A Habsburg birodalom a szomszédos török birodalommal határos területeken létrehozzák a katonai határőrvidéket, amely egyfajta olcsó telepes katonaság akart lenni. Ebbe a folyamatba illeszkedett be az erdélyi és a bánsági határőrezredek létrehozása. Az erdélyi határőrezredek szervezése 1762-ben kezdődött Bukov teljhatalmú királyi biztos irányításával. Kezdettől fogva feszültségekkel jár az összeírás, meg a toborzás. A székelyek feltétlenül szabják a határőrségbe való beállásukhoz az úgymond régi szabadságaik visszaállítását, s hogy majd a katonákat ne vigyék külföldre, illetve hogy ne császári, hanem saját tisztjeik alatt katonáskodhatjanak. Az elmérgesedő helyzetben Siskovics császári altábornagy vette át a határőrség szervezését, és még erőszakosabban és megfélelmítőbben lépett fel a határőrségbe belépni vonakodó székelyekkel szemben. 1763. decemberében Csíkszék férfi lakosságának jelentős része az erdőkbe, hegyekbe húzódott vissza a határőrségbe való összeírás miatt. Egy részük fel is volt fegyverkezve, fontolgatták az ellenállást, illetve esetleg a Moldvába való kitelepedést, s támogatták őket az udvarhelyiek és a háromszékiek is. 1764. január 7-én éjjel császári csapatok tüzérséggel megerősítve támadtak a Mádé falván összegyűlt székelyekre, akik a jelentős túlerővel szemben nem tanúsítottak ellenállást. Több száz székelyt mészároltak le. Ez volt a mádéfalvi veszedelem. Latinul siculicidium, azaz székelyölés. A mádéfalvi vérengzés után a székelyek ellenállása megtört, s hónapokon belül befejezték az évek óta vajudó határőrség szervezést. Kisebb ellenállás Naszód vidékén is volt, az itteni románok körében. Húnyad és Fogaras vidékén is gyakran elégedetlenséget szült a határőrség szervezése a románok között is. Amikor kisnemesi rangúakat is besoroltak a határőrök közé. Végül Erdélyben 3 székely és 2 román határőrezredet állítottak fel, és a bánságban 3-at. A székely gyalogos határőrezredek központja Csíkszereda és Sepsiszentgyörgy. A lovas határőrezredé Kézdivásárhely volt. A román ezredek központja Naszód és Orlát volt. A határőrség azért is akadályt jelentett, mert a határőrök nem házasodhattak, nem adhattak el birtokot, nem tanulhattak tovább a katonai parancsnokság beleegyezése nélkül. Ezen kívül a határőrök adót is fizettek. Igaz, hogy csak valamivel kevesebbet, mint a nem katonai polgártársaik.
A puskán kívül a határőr maga kellett biztosítsa saját felszerelését. Évente mindegy 50 napot kellett részt venniük szolgálatban, kiképzésben. A katonai parancsnokság beavatkozhatott a korábban szabad bíróválasztásba, és még egy sor akadályt gördíthetett az egyének vagy a székely közösségek elé. Az erdélyi románok egy része számára, főleg akik eredetileg jobbágysorsúak voltak, a határőrségben való részvétel felemelkedési lehetőséget jelentett. A szabad székelyek és a szabad, esetleg kisnemes románok számára hanyatlást jelentett a határőrizetbe való, és főleg a kényszerű bekerülés. Tehát összefoglalva a mai részt, Erdélyben a szatmári békét követő fél évszázadban a császári kormányzat fokozatosan ellehetetlenítette a helyi központi intézményeket, guvernium és országgyűlés, illetve a helyieket a rendeleti úton való kormányzás, a jogok és korábbi ígéretek semmibe vételével. Ebben szerepet játszott az is, hogy a korábbi vallási toleranciát felszámoló kései ellenreformáció, fokozódott adózás, illetve a véresen kierőszakolt határőr ezredek megnevezése. Most pedig egy részlet egy korabeli forrásból a fegyver felvételről, azaz a szabad székelyeknek fegyver alá fogásáról. Orbán Balázs a Székelyföld leírásában szereplő részlet. Idézet. A fegyvertelen, végtelen népet megrohanta a dühös, zsoldos sereg. Ezek ellenállás nélkül szent zsoldárokat énekelve várták a mártír halált. Egész 9 óráig tartott a gyilkolás és a rablás. Ekkor mindazokat, akik életben maradtak, vagy el nem futottak, Tapolcára hurcolták, és onnan a Szeredai várba. Föld alatti iszonyú börtönökben halmozták össze oly mennyiségben, hogy még ülni sem tudtak. Ezt követően a tisztek faluról falura járva újból feladták a fegyvert, a terrorizált nép azt ellentmondás nélkül felvette. Majd a szépvíziek menekültek a havasokra, de azon fenyegetésre, hogy ők is a mádé falviak sorsára jutnak. Hazaküldték, hazajöttek és felesküdtek. Ez alkalommal a szomszéd Oláországba. Számtalanok menekültek. Ez volt a mai rész. Következik egy másik Erdély történetéből, úgyhogy figyeljétek a csatornát. Folytatás következik tehát. Sziasztok, minden jót!